Ki ne hallott volna Sztálinról, a Szovjetunió rettegett diktátoráról, akinek döntései 1953-ig részben beárnyékolták még Magyarország sorsát is. Azonban így is sok olyan megdöbbentő dolog tudható róla, ami a köztudatban nem maradt meg a Szovjetunió vezetőjéről. A mai videó erről szól. Tartsatok velem! Superman. Sztálin igazi neve Josif Viszarionovics Dzsugasvili volt. A Sztálin felvett név, ami azt jelenti, hogy acélember. Édesanyja eleinte papi pályára szánta, be is került egy ortodox papi szemináriumba, azonban hamar kivágták onnan, mikor meglátták, hogy Marx, Engels és Lenin műveit olvassa. Életében több tisztséget töltött be, míg ő volt a Szovjetunió központi alakja. A Szovjetunió Kommunista Pártja központi bizottságának főtitkára, később titkára volt. 1941-től marshal, 1945-től pedig generalissimus volt. A gangster. Sztálin még fiatal korában egy utcai bandának volt a vezetője, az azerbajdzsáni Bakuban 1907-ben. Védelmi zsarolásnak tetetett ki boltokat, hamisítást követtek el, valamint gazdag, tehetősebb családok gyermekeit rabolták el váltságdíj reményében. Sztálin volt a tifliszi bankrablás egyik vezetője is. Hogy pénzt szerezzenek politikai tevékenységük finanszírozására, a bolsevikok fegyverekkel és gránátokkal megtámadtak és kiraboltak egy szigorúan őrzött postakocsit. 40 ember meghalt, további 50 megsebesült, Sztálin bandája pedig 241 000 rubellel sikeresen megszökött. A kódnév. A fiatal Dzsugasvili illegális kommunista felbújtóként többször is a hatóságok látószögébe került. Neve helyett viszont még az elvtársai előtt is Koba Ivanovicsnak hívatta magát, így sokan tévesen azt hitték róla, hogy ez az igazi neve. Koba valójában Alexander Kazbegi regényének, az apagyilkosnak a főhőse volt, aki egy Robin Hoodra hasonlító szereplőként meglopta a gazdagokat, és a szegényeknek adott igazat. A grúz. Az acélember eredetileg grúz származású volt, és 1904-ben fiatal bolsevikként segített megszervezni a bolsevik forradalom grúziai előkészületeit. A munkájának gyümölcse az lett, hogy személyesen találkozhatott Leninnel, és közelebb került az orosz kommunisták vezetőihez. Származását egyedül az italfogyasztási szokásaival hangsúlyozta ki. Ünnepi alkalmakkor grúz bort fogyasztott, vodkához soha nem nyúlt. A békeharcos. Sztálint kétszer is jelölték Nobel békedíjra, egyszer 1945-ben, majd 1948-ban. Mindkét esetben a második világháború befejezéséért tett munkálataiért jelölték rá, de kénytelenek voltak figyelembe venni azt is, hogy hány ember élete ment tönkre miatta. A fiúkák. Nagyon sok hobbija volt Sztálinnak, de az egyik legfurább az a rajzolás volt. Meztelen férfiakat rajzolt. A kutatók megállapították, hogy ezekben az alkotásokban semmilyen hajlam, illetve hátsó szándék nincs. A végzetes alkú. Sztálin fia, Jakov Dzsugasvili a németek fogságába került a második világháború alatt. Ki akarták harcolni, hogy Sztálin megtorpanjon, azonban ügyet sem vetett az ajánlatra, így a fia egy német koncentrációs táborban halt meg 1943-ban. Az alkati gond. Sztálin 165 cm magas volt, ezért gyakran magasított alpú cipőket hordott, hogy ne tűnjön annyira alacsonynak.
A bal karja rövidebb volt, mivel 12 éves korában elég komoly sérüléseket szerzett egy lovaskocsi balesetben. Bár egyes vélekedések szerint eleve testi rendellenességgel született, ami megmagyarázza, hogy iskolás éveiben miért gúnyolták őt hanyag testi alkata és adottságai miatt. A később róla készült propagandaképeken ezért is nem látszik legtöbbször mindkét keze. Truman amerikai elnök a háta mögött kis krapeknak gúnyolta. A vérfürdő. Sztálin nem riadt vissza attól, hogy céljai érdekében átgázoljon emberéleteken. Nevéhez köthető a II. Világháború leghírhettebb tömeggyilkossága, a Katyinyi vérengzés 1940-ben. Az ő utasítására több mint 20 000 lengyel hadifoglyot mészároltak le a szovjet katonák. Az áldozatok főleg lengyel tartalékos katonák voltak, akik köztudottan értelmiségi körökből kerültek ki, így mondhatni Sztálin egy tolvonással kiirtotta az akkori Lengyelország egyik meghatározó társadalmi rétegét. Mivel a lengyel emigráns kormány a Nemzetközi Vöröskereszthez fordult segítségért, a Szovjetunió mindent megtett annak érdekében, hogy megmásítsák a történtekkel kapcsolatos bizonyítékokat, illetve a végsőkig elmentek annak érdekében, hogy elfedjék a valóságot. A Szovjetunió hivatalosan csak 1990-ben kért bocsánatot a katyinyi mészárlásért. A filmrajongó. Sztálin egyenesen oda volt a filmekért, ezért az otthonában külön moziszobát rendeztetett be magának, de nem pusztán azért, hogy a számára kedves alkotásokat megtekintse, hanem mint a Szovjetunió diktátora első kézből ellenőrizze minden filmes és zenei alkotást, és ha kell, cenzúra alá vesse azt, mint az állampárt legfőbb ellenőre, cenzora, vagy ha úgy tetszik rendezője, producere, forgatókönyvírója. Rendszeresen figyelemmel kísérte a legújabb amerikai filmek megjelenését is, kedvencei általában a western filmek voltak, főleg amikben a híres Oscar-díjas színész John Wayne játszotta az egyik főszereplőt. A művészlélek. Sztálin egyenesen oda volt a zenéért. Kedvenc kortárs zenésze Maria Judjina volt, akinek az egyik koncertjét még a szovjet állami rádió is közvetítette élőben. Az acélembernek annyira tetszett Judjina előadása, hogy mindenképpen akart magának egy felvételt a koncertről, azonban a művészek egyáltalán nem rögzítették az előadást, csak közvetítve volt. Ezért külön össze kellett ülnie Judjinának és a szimfonikus zenekar tagjainak, hogy felvegyék újra a teljes koncertet, hogy otthon a szovjet pártfőtitkár kedvére bármikor hallgathassa a muzsikát. Emellett Sztálin gyakran írt verseket, amiket álnéven adott ki. Hidegvér. Sztálin amilyen kőszívű és hidegvérű embernek lett megismerve történelmi személyiségként, legalább annyira mutatta az ellenkezőjét mindennek, amikor a virágaival törődött. Sztálin ugyanis már gyermekkorától fogva nagy érdeklődést mutatott a növényvilág iránt, idősebb korára pedig a szabadidejének egy részét egy saját kis virágos kert gondozásával töltötte. A rettegés. Sztálin idősebb korára hipohonderré vált, ráadásul attól is félt, hogy megmérgezik. Ennek eredményeként egy Szása Egnatasvili nevű férfival megkóstoltatta az összes ételét, mielőtt megette volna. A kóstoló ezért gúnyolta a diktátort a háta mögött Nyuszinak. A tréfamester. Annak ellenére, hogy könyörtelen zsarnokként ismerték, Sztálint igencsak pikáns humorérzék jellemezte. Különösen élvezte a tréfálkozást, például paradicsomot hagyott a politikai bizottság tagjainak székén, és folyton nevetni kezdett, amikor azok ráültek. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövesse minden közösségi oldalon, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületén keresztül, illetve szuper köszönet formájában is megteltitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!